Ezt lekapcsolom így. Oké, srácok, akkor nagyjából összeállt mindkettők fekhelye. Egy kicsit közelebb jössz, Sanyi, akkor megmutatom. Megint szétszedem a derékhajadat. Tehát két különböző derékhajat látok. Igazából annyira nem is különböző, ez két felfújható, tehát nem felfújós derékhaj. Ez ugye a Klimit, ez 6 cm vastag és R4,4-es értékkel bír, ugye? Jól mondom, Sanyi? Ez ugye 58 széles, és egy ilyen nagyon érdekes kialakítása van. Erre majd kíváncsi leszek, hogy ezek a hézagok, ezek mennyire szigetelnek egyébként. A másik pedig a Vargnak a Neo Insulated, ez R4,5-ös, ez 8 cm vastag, súlyban elenyésző 600, illetve 720 g, ez lesz akkor a fekhelyünk. Visszacsináltam, Sanyi, úgy, ahogy. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kések Háza YouTube csatornáján. Az NN Nice, a Késekholok webáruház és a Magyar Késes Közösség közös munkája révén szeretnénk nektek megmutatni a hazai és a nemzetközi késeket, a hozzájuk kapcsolódó eszközök világát, valamint azokat a közegeket, ahol ezeket használjuk. Sőt, tovább megyünk, szeretnénk az élezés és a karbantartás világát megmutatni nektek, kezdve az alapoktól, valamint műhely videókat is szeretnénk mutatni, amik egy kés elkészülését a legelsőtől a legutolsó folyamatig megmutatják. Fontos, a Kések Háza soha semmilyen fizetős csatornával vagy adománykéréssel nem fog titeket traktálni. Számunkra a legnagyobb elismerés, ha követitek a munkásságunkat, és a legnagyobb megtiszteltetés, ha a mi általunk készített, forgalmazott termékeket választjátok és használjátok hosszú-hosszú éveken keresztül, amit ezúton is köszönünk nektek. Ha tetszenek a tartalmaink, ne felejts el minket bekövetni YouTube-on, Facebookon, Instán, TikTokon, X-en és Pinteresten is. Ígértem nektek, hogy nagyjából megpróbálunk egy ilyen összeállítást adni arról, hogy milyen egy hétvége kinn az MKK-s tagokkal, és túl vagyunk az első éjszakán. Döbrő közé egyébként mindig meglep. Tehát ha kérdezitek, mennyire volt hideg, akkor nagyon hideg van, és volt is éjszaka. És tudjuk, hogy elég sokat fogunk szipogni, de egész nap ebben a hidegben vagyunk, ez ilyenkor velejárója a dolognak. Az első és fontos tapasztalat, amit meg szeretnék veletek osztani, hogy ugye mind a ketten most próbáltok ki az új derékhajunkat. Ugye te a Klimitet, én pedig ugye a Vargnak a Neo Insulated-jét. Ez volt az első felfújható derékhajam, neked is, ugye, Sanyi? Nekem is, igen. Tehát eddig ugye csak az önfelfújót használtuk. Srácok, van előny és van hátrány. Előny, hogy valóban jóval kisebb helyen elfér, és aránylag jó hőszigetelő értéket lehet találni, viszont sokkal szerintem macerásabb, meg kényesebb a sztori, és az úgynevezett levegő összeesés az ebben is előfordul, sőt, akadnak még balesetek, ugye, Sanyi? Rendesen rá kell pattintani a kupakot, mert különben elengedi a levegőt. És arra ébredsz, hogy itt nyom egy ág, ott egy kicsit hideg, aztán nagyon hideg, és rájössz arra, hogy valami nem stimmel,
és amikor kimászol a hálózsákból, akkor konstatálod, hogy balfasz voltál, és nem pattintottad be rendesen a szelepnek a kupakját, és így leengedett az egész. Milyen idő lehetett itt éjszaka, Sanyi? Hát olyan -5, -6 fok körül volt. Amikor feküdtünk le, akkor volt olyan -2. Aha. Úgyhogy ott még egy kis hűlés volt. Hát a sapkám az teljesen megfagyott, mert azt itt hagytuk kint. Úgyhogy azt úgy kellett letörni, hogy föl tudjam venni a fejemre. Mi a tapasztalatod a Klimittel? Mert olyan érdekes egyébként a Klimitnek a mintázat, amit mondtam is neked. Tartottam tőle, hogy a bordázatok között ugye ott gyakorlatilag nincsen semmi, hogy hideg lesz, de nagyon jól működik. Tehát kifejezetten kényelmes volt, és abszolút nem fáztam alulról. Úgyhogy azt kell mondjam, hogy teljesen jól működik. És azt is meg kell mondanom, hogy jóval kényelmesebb volt, mint az előző derékaljam. Tehát nem volt nyomás. Onnantól kezdve, hogy ugye újra fölfújtuk, és rendesen a helyre raktuk a szelepet, nem volt semmiféle nyomás, nem volt hidegpont, tehát abszolút pozitív ilyen szempontból, viszont valóban kicsit macerásabb. Még egy nagyon fontos dolog, srácok. Van-e... Annyira gyönyörű oda néz. Bocsánat. Van egy valami, amivel mindenkinek számolnia kell, és ez megváltoztatja a kintlétet, a kintalvás szokásait, ez pedig a kor. Ugyanis ahogy megyünk fölfele, és érünk bele a korba, itt most ne értsétek félre, tehát nem a koporsóba akarjuk magunkat rakni, de én ugye 50, Sanyi 44, kényesebbek vagyunk egy kicsit, és fokozottabban érzékenyen reagálunk a kültéri dolgokra. Tehát célszerű egyébként átgondolni a felszerelést egy bizonyos idő után télen nagyobbra, melegebbre, kényelmesebbre váltani, mert hát igen, azért eddig ezt a lóp hálózsákot, ezt parádésan vittem -12-be is, -3-as limittel, vagy komforttal, de most fáztam. Ezen az éjszakán fáztam vele, cudarul fáztam. Fázott a lábam, fázott a testem, nem voltak hidegpontok, egyszerűen fáztam, és ez nagy mértékben rontotta az alvás minőségét. Viszont azt elmondom, hogy a Neo Insulated, ugye ez 8 centi vastag, hát rendesen engedett ki levegőt, de mivel rajta voltam, így keményebb maradt, tehát így ezért megmaradt neki a tartása. Nem engedett ki levegőt, hanem hogy összeesett. A levegő összeesik, tehát ebből sokan a légtérfogat, ezért tűnik úgy, hogy kiengedte, de gyakorlatilag azon, hogy olyan mértékű levegő lehűlés volt, onnantól kezdve, hogy lefeküdtünk, hogy minthogyha 1/3 eltűnt volna a belefújt levegőnek. Úgyhogy a kényelemmel nem volt gondom, hát nekem a Fuzi az 3,5 centis volt, arra, hogy a oldalra fordultam, akkor azért éreztem az oldalamat ugye a földön. Ennél nem volt ilyen probléma, viszont mint a bedrogozott fóka, ezt is ki tudtam magam alól kicsit így csiszatolni jobbra-balra. Volt éjszakai látogatónk, amire viszont nem keltünk föl, és a Sanyi cipőjét ugye dézsmálta egy róka, legalábbis kóstolgatta, meg az egész tábort végig kóstolgatta. Nagyjából majd most nem sokára visszajönnek a többiek, és akkor még egy kicsit a késekkel fogunk foglalkozni.
Ugye ennek a találkozónak is az egyik főszereplője az Adventure 2. Most is van kint 3, ha jól tudom, ugye a tiéd, az enyém, és Szabié szerintem az a harmadik történet. Elmondhatjuk, hogy mind a 3 ember, akiről beszélgetünk, tehát a Mecsei Szabi, Glász Sanyi és én is, elég aktív késhasználók vagyunk, és egy jó ideje nyúzzuk az Adventure-t. Nagyon komoly tapasztalatokat szereztünk szerintem magával az Adventure-rel. Én már elmondtam videóban, hogy számomra mit jelent ez a kés, és mennyire boldogsággal tölt el, hogy igaz, hogy tényleg alapiskolákról beszélgetünk, de egy kibaszott jól használható késről van szó, de akkor arra kérlek téged, Sanyi, mert szerintem te még nálam is keményebben nyúzod az Adventure-t, hogy egy pár szóban te is jellemezd azt, amit eddig tapasztaltál. Tehát első körben nekem fontos az, hogy egy kés kényelmes legyen. Mert hogyha nem jó a kés markolata, akkor kényelmetlen lesz használni, ami nagyban befolyásolja a használati élményt. Ugye itt használati élményről beszélünk, mert amikor az ember kimegy hétvégente az erdőbe, vagy éppen amikor ideje van, azt a kevés időt nem úgy akarja eltölteni, hogy mit tudom én, hólyagosra töri a kés a kezét, vagy begörcsöl, mert megpróbál vele farigcsálni, hanem fontos az, hogy kényelmes legyen az az eszköz, amit kiválasztottál, és amit kedvencnek tartasz, és amit szeretsz használni. Tehát az Adventure ezt minden szempontból hozza. Tehát annak idején, amikor az első az első prototípust teszteltem ebből, akkor ugye nem voltak rajta a markolaton ezek a bordázatok, és használat közben az embernek izzad a keze, vizes lesz, zsíros lesz, véres lesz, csúszkált a kezembe a kés. Ugye azt akkor jeleztem is Janáéknak, hogy ez kicsit problémás számomra, úgyhogy Attiláék egy marha jó recézést tettek alul-fölül a markolatpanelre, amivel gyakorlatilag atomstabil fogás lesz a markolaton, tehát ennek hála nem mocorog a kés. Sem sújtásokkor, sem finomabb munkánál, sem zsíros kézzel, sem véres kézzel nem fog elmászkálni a kés a kezedből. Marha jó a markolat mérete. Tehát nekem aránylag nagy kezem van, és mégis van hely bőven arra, hogy akár egy kesztyűbe meg tudjam markolni a kést úgy, hogy stabilan tudjam fogni, és ne lógjon le róla sehonnan a kesztyű. Tehát ez egy olyan kényelmes méret, ami kifejezetten jól használható szerintem. Azon kívül az átmérő is olyan, hogy nem túl keskeny, nem túl vastag. Tehát aki kicsit nagyobb keze van, az pontosan ismer azt a problémát, amikor egy késmarkolat vékony, és begörcsöl a kezed. Először a tenyeret kezd el görcsölni, aztán itt elől az ujjaid, mert annyira markolni kell a kést, hogy ne essen ki a kezedből, vagy nem mozogjon, vagy nem ragadjon bele az anyagba egy metszésnél, hogy tönkreteszi a használati élményt teljesen. Tehát ennél a késnél ez nem fordul elő, tehát ilyen nincs. Ugye ez a csíkozás, ez a lépcsőzetes él, ez most kinek tetszik, ki nem tetszik. Én használtam az első széria prototípusát a sima köszörült éllel, meg használtam ezt is eléggé intenzíven. Nincsen különbség metszésben. Tehát érezhető különbség az, amit te fizikailag érzel egy metszés közben, nincs. Tehát van különbség, amikor a pengét takarítod, és mondjuk egy gyantás fenyődarabot ütőfázal szét, lerakódik a gyanta, azt nehezebb kitisztítani a csíkokból, mert ugye nem lépcső, tehát nem tudsz lekotorni a lépcsőfokokról, hanem beleül a csíkokba, és ezt bizony otthon kell majd kipucolnod egy mosogató szivacsal dörgölve. Mi a praktika rá? Hát én beszoktam kenni vajjal, az egy kicsit oldja, és onnantól kezdve könnyebben lepucolod. De simán mosogatószeres szivacsal is lejön egyébként, csak többet kell sikálni. A kaparóél marha jó rajta, az élszög nagyon jól el van találva, úgyhogy ezen lett is dolgozva annak idején. Elég sokat. Kifejezetten jól sikerült. Én nagyon-nagyon szeretem használni. És ami külön pozitívum, ez a bordázás itt a kisújnál. Tehát beleül a kisújjad, és a bordázásnak hála nagyon-nagyon stabilan tudod fogni a kést, akkor is, hogyha egy kicsit így két ujjal fogod, és így maszturbálsz vele. Igen. Olyanom mikor lesz ilyen? Milyened? Ilyen. Itt. Azon? Hát mondjuk egy óra múlva. Jó.